Arról volt szó, hogy meg fog épülni a Fehérvári út 120-ban az a csodálatos hely, ahol majd tudtok gyakorolni. Hogyan alakult azóta a sorsotok? Ez a hely nem lett olyan csodálatos. 2 rámpa van, gyakorolni nem lehet, mert a talaj az nem teszi lehetővé, mert hogyha netán egyet esünk rajta, akkor összesértjük magunkat, tele leszünk horzsolásokkal, szóval a talaj az nagyon rossz. Hát aki a rámpákat szereti használni, azok megtalálhatják ott a számításukat, de sajnos mi nekünk még mindig ide kell jönnünk gyakorolni, mert Pesten nem találtunk még jobb helyet. Affér nem volt itt, amiért itt gyakoroltok továbbra is? Régebben volt, a rendőrök elzavartak innen minket, de mostanában már nem szól érte senki. Nem szól érte senki, hogy itt gyakorolunk. Vigyázzunk a turistákra. Respektáljátok egymást. Kende Andris, a többszörös magyar bajnok, 6. kerületi lakos. Én elmondtam a Kábel TV-ben, hogy nagyon büszke vagyok rád és a testvéredre. A testvéred sajnos most nincs itt. Milyen bajnokságokat nyertél meg? Hát a 3 magyar bajnokságot és a ilyen magyar kupákat. Te hány éves vagy? 16. Meddig fog tartani ez a helyzet, hogy a Fehérvári úton sem tudtok gyakorolni, és ide jártok még mindig? Mondjuk engem nem zavar, sőt én nagyon örülök, én akárhányszor erre jövök autóval, mindig megnézlek. Hát örülök neki, hogy nem mindenkit zavarunk azzal, hogy itt vagyunk, de szívesebben gyakorolnánk valami nyugodtabb helyen, mert a turisták között nem valami jó gyakorolni. Legközelebb majd nyáron, augusztus elején megyünk Dániába a világbajnokságra, addig még rengeteget kell gyakorolnunk, és nagyon remélem, hogy elhozunk egy pár aranyérmet. Úgy legyen. Szevasztok! Viszontlátásra, és köszönjük a riportot! Csak a